Szerencsés jó napot ház népének, kedves házigazdák, minden vendégének! Íme megérkeztem, nem vagyok megkésve. Úgy látom, minden a legnagyobb rendben. Rossz a házigazdám. Így jön egyet rája. Úgyis itt van mindjárt az indulás órája. Nagy szeretettel köszöntöm a kedves vendégeket. Utoljára, de nem utolsó sor lesz a Dalia legényt. Engedjék meg, hogy bemutatkozom. Száfiás Sándor vagyok, közben így el. A kedves főlegényünk és a rosszból nincs, csak rosszból ivó. Megkért engemet így vőfőny vezessen le nekik ezt a lakodalmat. Mindenkinek inni kell egy kulcsot, a kulcsból ifjú pár egészségére. Kedves egészségetek! Úgy van, körben megy a olyan boldogok legyetek, mint mi, vagy egy kicsit boldogabbak. Tisztelt vendégsereg! Engedjék meg, hogy a kedves főlegényünk egy pár gondolatban elbúcsúzzon a kedves édesanyjától, édesapjától, testvérektől, rokonoktól, barátoktól, kedves nagyomától. Legalább búcsú szavam hullanak könnyeim, mert tőletek válok, kedves jó szüleim. Hatalmas Úristen világ teremtője, tekints le méltán a te gyermekedre. Tekints le ezen kedves jó szülőre, ége áldásod szólíts le fejükre. Kik által engem a világra helyeztél, e házas életre hozzásegítettél. Ezért buzgó szívvel hálát adok néked, és áldom örökké hű gondviselésed. Először tőled búcsúzom, kedves édesanyám. Ki világra szültél, voltál, kedves dajkám. Sok éves álmodat félbeszakítottál. Sírván és zokogván bocsánatot kérek, és hogy felneveltél, hálát adok néked. Most pedig a kedves főlegényünk búcsúzik a kedves nagyomától, kedves keresztmamától, testvérektől, rokonoktól, barátoktól. Kedves nagyom, testvérek, fogjátok meg kezem, mert tőletek válásom esik nem nehezen. De tartson össze Isten testvéri szeretetben. Legyünk jók egymáshoz az egész életben. Tisztelt vendégsereg az Isten szent nevében! Induljuk hát út a csendben, békességben. Vőlegénynek keressük meg párját, az ő kincses, kedves mennyasszonyát. Szerezzünk hát neki kedvet, vidámságot, szedjünk a keblére egy szép szál virágot. Most valóban megkérem a kedves főlegényünket, kedves örömanyát, tesót, vendégeket, induljuk hát út a harcoljon.